Megy a videó. Vásárolni voltunk, vettünk gyümölcsöket. Van ez. Fókuszálj rá kamera, gyerünk, ez az, megvan. Elvileg ez licsi, de nem biztos. Ez fokhagyma gyümölcs. Mi neveztük el, az igazi nevét azt nem tudjuk. Pucolj meg egyet! Nagyon kell koncentrálni. Szépen elválik a héja. Megpróbálok rázumolni egy kicsit. Talán kiélesíti a képet. Nem mozgast? Jó, oké. El kell vágni ketté. Középen van benne egy nagyon furcsa mag. Finom? Finom. Van még ez. Fogalmunk nincs, hogy micsoda. Azt se tudom, hogy kell felvágni. Nézzük, vág fel. Ez olyan, mint a Zoao, csak pink. Az ou, nem? Vagy au. Ou, nagyon finom gyümölcs, egyszer már vásároltunk belőle, sőt kétszer. Semmire nem hasonlít az sem. Ezt ennyire kell megpucolni szerinted? Fogalmam sincs. Olyan, mint egy cékla. Én nem szeretem a céklát. És közepe milyen lehet? Mindjárt körbevágom, és akkor vágok belőle egy szeletet. Jó, addig megmutatom a kis bungalónkat. Így néz ki. Itt ül a Kati, van egy függőágyunk, és ott már lehet látni a tengert. Kész vagy, Catherine? Igen. Itt van benne ez a... És levágtad a fejét? Ó, ezt nézd. Mi az? A kermis, ez nagyon jól néz ki. Kóstoljuk meg. Itt van benne ez a vége. Nem lehet, hogy azt a lilát azt még le kell róla vágni? Milyen? Lehet, hogy le kell vágni. Finom? Érdekes, aha. Igen, elválik a lila. Meg lehet hámozni akkor. Lila az nem kell rá. Kár, hogy nincs itt a doboz. Ezt hogy nevezzük el? Adj onnan egy darabot, légy hadd kóstolja meg még egyszer. Vagy kóstold meg te. Na milyen? Olyan, mint a kiwi. Csak nincs kivíze. Vagy nem csipi a szádat. Fincsi. Búcsúzzál szépen. Vagy búcsúzzunk el együtt. Hello! Hello! Bicskával hadonászok.